Dinamikus, vidám és tanulás. Közösség, elfogadás, Szendefi Ferenc. Összetartás, barátok és folytonos jó kedv. A barátaim és a szolgáltatás. Család, közösség, szeretet. Jó hangulat, nevetés, és kreativitás, zsongás, lehetőség, iskolamúság. Támogatás, családi légkör és vízforraló. A közösség, a buli és a nevetés. Én az eufóriát, a közösséget és a hazatérést mondanám. Közösség, kreativitás, szekrények. Nekem egyetlen szó jut eszembe a versenyről, de ez mindent beír. Kaosz! Hangulat és motiválás. Nyitottság, a közösség és a olvasmányok. Barátságosság, egyéniség, nyitottság. Tradíció. Berzsenyi szellem. Kanapé. Közösség, társasági élet és elfogadó tanárok. Jó közösség, jó élmények! Gyertek a Berzsóba! Bőséges kanapé számolt 10 négyzetméterenként. Kedvencem a Berzsenyiben a rádió. Én is egy rádiós vagyok, és nagyon jó hangulatot terem. Azt hiszem, a sulis légkör lenne az, hogy miszerint remek kapcsolatban akkor lenni diák és diák, ugyanakkor talán is diák között is. Berzsenyiben a legjobban a közösséget szeretem, mivel energikus és vidám, még hétfő reggel is. A közösség nagyon jó, a tanárok korrektek, nagy a követelmény, de nem nagyon emberik a tanárok, szerethetőek, lehet velük beszélni. Nagyon jó az iskola közösség, és nem csak a tanár-diák kapcsolatokra beszélek, hanem arról, hogy bárki akár sportról, akár egyéb elfoglaltságról legyen a szó, meg tudja találni magának a megfelelő közösséget, a megfelelő barátokat. Berzsenyi egy életérzés. Berzsenyisnek lenni egy őkétartó pozitív csalódás. A közösséget szeretem a legjobban a Berzsenyiben, és ezen a térben diák-diák közösséget, ott tanár diák közösséget. Szinte lehetetlen egyedül érezned magad. Úgy gondolom, hogy a Berzsenyiben senki sincs egyedül, csak az, aki tényleg egyedül szeretne lenni. És mindenki nagyon hamar megtalálja a saját baráti társaságát és a saját közösségét. Rendkívül sokszínű a közösség, és nagyon jó, és bárki meg tudja találni a barátait és a közösségét, és senki nem fog unatkozni a szünetekbe, amellett, hogy sokat tanulunk. Színvonalas az oktatás, és hamarban tudtuk illeszkedni, ami ritka kombó a középiskolák terén. Én azért ajánlom a Berzsenyit mindenkinek, mivel szerintem az egész iskola és a közeg az egy olyan hely, ahol szinte mindenki ki tud teljesedni 12. végére 100%-osan. Az egész iskolában vannak hagyományok, amik olyanok, hogy akár ilyen 30 éve is így történtek. Rákeresettünk YouTube-on, és 1980-es években itt
ugyanazt a dalt gitározták, mint amit mondjuk egy hete gitároztak a folyosón, és ez szerintem felemelő egy ilyet látni.